Én nem húgi vagyok, hanem nő. És tudok mindent. Én tudok mindent. Én tudok mindent. Én tudós nő vagyok. Minden tudós nő. Magyar nő vagyok. Mi vagyunk a magyarok, a tudós nőink tudnak, a hosszú táv futóink hosszú távot futnak, da! Da, da! Én tudom, hogy van feladatod. Te tudd, hogy ki vagy. De mások ne tudják, hogy mennyire vagy ki. Egyszerű, mit nem értesz? Mindenki csak azért tesz. Mani pedi lak, eszi iszi passz, csítka poszt, like kom oszt, csá csók szex, te csá next, tesz vesz vár. Aztán Bridget Jones néz sírba. Teljesed ki, csináld magad teljesen ki. Teljesítsd be a női principiumot, teljesítsd be. Az emlőkre gyermekenként egy-két évig van szükség, a férfi ezzel szemben gyakrabban enni a csöcst, mikor éppen nem issza a fröcst, felállítja a pöcst, a nőnek csak nyelje a gecst. Tegnap este azon gondolkodám, nővé tesz engem pusztán a pinám. De ha például nem fér bele egy férfi pénisze, és üresen marad a szerelem égisze alatt, a férfi teszi a nőt? Vagy a nő teszi magát? Jó, ha egy nő teszi magát? Jobb hián ő is megteszi? Jobb hián ő megteszi? Minden mindig a nő választ. Kivéve, mikor nem. Meg van, amikor szarul. A nő az egyetlen egybetűs állat. Kivéve, mikor kétbetűs. Meg van a K. A nő a gyengébbik nem. Kivéve, mikor erős, meg amikor igen. A nők tudják a legtöbb közhelyt. Kivéve Coelho-t. És itt vannak a slammerek. Megint. A nők mindenhol ott vannak. A földön élő emberek száma folyamatosan nő. Nem csökken, nem lesz belőle férfi. A kezdetek óta nő. Nő a startupok száma. Nő a távolság a generáció között. Nő az iskolatáskák súlya. Nő a mobilnetek gyorsasága. Nő az egészségügyi dolgozók bére. Nő az esélye annak, hogy a földbe csapódik egy meteorit. Az Airbnb-sek, a melegek, a bevándorlók száma is nő. A rasszizmus is nő. A benzin és az ingatlanok ára is nő. A sportcsatornák és a gyorskajárdák száma is nő, így az elhízott férfiak aránya is nő. Én is nő vagyok, hát én ne tudnám, de... Da, da.